Majd átküldöd nekem Mi e-mailre. alatt az a piros izé? Ki? Akkor megy a felvétel. Addig vettem, még ki nem érünk a végre. No, but it's coming at us. We were walking along it. Yeah, we're going back where. Oh, we Hát átküldöd nekem is, jó? Át lehet, nem? Oh, what? I don't know how to say. I don't know how to say you're an idiot. I don't know the words. I don't speak English. No, I want to find it. Kérsz egy zsebit? Yeah, Nem, a pattásot csinálja, jó van. got an extra one. What? We have an extra one. No, I want to give you one because you're. Oh yeah, sure. What kind of one? No one took it the last time. It was just like rolling forwards. You could stay on the drive. Oh, snap. There was an empty. Hol mennyire a folyóra is. Or like a runny nose. Oh, yeah. We didn't. That's what's on there. That's like Steve. The one I was like Steve and you. We haven't seen full one. We haven't seen. Mit keresed? Piás megint. Megittuk. Viszont aki a taknyos zsebkendőjét keresi, ne keresse, meg kitakarítottuk a hamutartókat. Azokat elküldtem. Ha valaki a múltba akar kutakodni esetleg. Ez benne lesz a videóban. Ez volt a legszebb, amikor hallottam. Srác mondta a csajoknak, hogy szavaztak. Oh, I just want to look. Elég fájdalmas. Én egy dzsikót hallottam egyszer. Egyből beindultam. Halljon meg a csinálni. Halljon meg a csinálni. Én egy szakítási jelenetnél voltam. Főtanulja múltkor az utcán. Nem mész a büdös faszom. Húzzál mindig a picsába jobban. Ez barátok között váltak ezek. Igen. Már csak a vagyonmegosztás maradt. Ezután nem jó vagyok. De azért maradok barátok. Hát ők is cigányok voltak. Jézus, sok hülye, miért nem állsz meg, te hülye fasz? Anyádat már. Mi bajod van? Nem látok, hogy jövök, te hülye? Seggfejál. Többen vagyunk. Ez most mind benne lesz. Azt még oda, hogy ledugom a torkon a Big Brother nemet. Hát de látja, hogy forduló, hogy nem állna meg. De nem, hogy azért kell megállni, azért, mert mindig a lentről fölfelének van elsőbsége. Azért nem álltam, mert busszal emelkedő elengedni a nyelc. Biztos meglátta a magyar rendszámot. Gondolom. Innen én nem láttam ki a fölülről.
Apa vezet. Apa buszt vezet. Apa vezet az életben.